1944. április közepe és július eleje között német adatok szerint összesen 437.402 fő zsidó gyűjtsenek össze, hogy aztán tehervagonokba zsúfolva, több száz kilométert utazva a végállomás valamelyik haláltábor legyen. 147 szerelvényből az Auschwitzba tartó utolsó vonatok egyike vitte a bonyhádi zsidókat a halálba. A 75 évvel ezelőtti eseményre emlékeztek az áldozatok emlékművénél. Bonyhád 1200 polgárát veszített el, akiket először Pécsről, majd onnan a haláltáborokba hurcoltak. A zsidóság emléke ma is ott él a Völcsék fővárosában, hiszen számtalan épület, köztük a majdnem romos zsinagóga is emlékeztet mindenkit arra, egykor éltek itt emberek, akik mindennapjaikban építettek egy várost, egy kultúrát, egy közösséget. A zsidóságnak a jelenlétét Bonyhádról ugye megpróbálták eltörölni, de az a fejlődés, amit a város átélt a zsidóságnak a megjelenésétől kezdve egészen a úgymond elüldözésükig vagy meggyilkolásukig, az letagadhatatlan. Tehát akár gazdasági életben, akár a kulturális életben, akár a sportéletben, nyilván ez vissza lett metszve erősen 44-ben, illetve 56-ban, amikor szinte teljesen megszűnt a bonyhádi zsidó közösség, de mégis azok az épületek, az a szellemiség, ami ezt a várost addigra jellemezte, az kitörölhetetlenül benne maradt Bonyhádon. Pasitka Herman lelkész, a bonyhádi emlékmű alkotója többek között arról szólt, újra és újra beszélni kell a 75 évvel ezelőtti történésekről annak érdekében, hogy az újabb generációk is szembesüljenek mindazzal, ami Magyarországon történt. Ezzel a tisztánlátással megakadályozható, hogy a történelem megismétlődjön, mondta a lelkész.